Na hello srácok, hú de régen volt már ezt is tartalom. Na, kíváncsi leszek. Elvileg most elkezdődik a bemutató. És utána az Into the Light is elérhető lesz, amire nagyon kíváncsi leszek. Na, remélem, hogy hallatok tisztán, majd mindjárt belenézünk a streamben, meg elvileg most már lehet látni a képernyőt is. Félkor elvileg indul. Remélem, hogy jó lesz a hang. Mondjuk tök mindegy, igazából nem tudom, hogy most az Into the Light az most fog-e indulni, de majd azért belenézünk. Na, egy pillanat. Teljesen jó. Azt nem tudom, hogy van ott egy fehér csík a streamnek a jobb szélén? Nem, van. Jaj. Most a játékok terén igazán meg vagyok fogyatkozva, nem sok mindennel volt kedvem játszani az elmúlt időben. Igazából csak úgy Steam Decken játszogattam néhány dologgal, de most úgy nagyon nem tudtam leülni, de azt nézem meg komolyabb játékokkal játszani. Mostanában az ilyen könnyed, ilyen rövidebb játékokat keresem. Na, már mindjárt fél van, úgyhogy lassan kezdődik. Kíváncsi leszek, hogy most mennyire fog visszajönni a kedvem a játékkal, mert elvileg most az Into the Light-tal amúgy rengeteg régi tartalmat visszahoznak, ami tök király, csak nem tudom, hogy meg fogja érni el. Tehát érdemes lesz játszani tovább. Nem igazán tetszik, vagy amúgy, hogy régi exotikokat lehet most még lecraftolni igazából új bergekkel, meg mindennel. Nekem ez nem a legjobb recycled content. Viszont a legendary fegyverekre kíváncsi vagyok, az exotikok egyszerűen nem érdekelnek. Nem, meglátjuk. Kíváncsi leszek. Minden esetre a Midnight Coup ez most nagyon érdekel, hogy vajon milyen lesz. PvP-re. Na már 29, úgyhogy lassan már biztos kezdenek. Közben lehet, hogy még egyszer el kéne néznem azért, hogy jó a hang. Mindegy, ha valaki majd bejön chatbe, majd megkérem, hogy egy gyors visszajelzést adjon, de azért belehallgatok én is. Az a baj, hogy technológia, ez az opsz az olyan, hogy remélem, hogy jó a hang. Ja, szerintem eddig teljesen jó. Elvileg visszatér a Whisper, visszatér az Outbreak. Remélem, hogy megint nem kell majd megcsinálni a szévtörést, mert attól ki leszek. Viszont sajnálom, hogy az ilyenek szerintem a forge-ok azok nem jönnek vissza. Cső Gergő! Mizu Gergő! Mikor kezdődik ez a szar? Mondd el! Amúgy nem vagyok izgatott, kicsit se vagyok izgatott. Nem sok minden. Nem, az elmúlt egy hétben alig játszottam valamit. Kíváncsi leszek már, mint jó, tök jó lenne egy kicsit, ha felcsigáznának Final Shape-re. Az Into the Light az jobban érdekel, elvileg most fog indulni, és az ingyenes tartalom lesz mindenkinek. Köszi szépen! Mizugeri! Nem tudom, hogy mennyi idő lesz, még a szerverek elindulnak, meg most biztos lesz update is. Én nem is szoktam már. Én is amúgy. Nem is hiányzik. Mondjuk, most lehet, hogy nagyon be fogok kockulni az Into the Light-ra. Azt nem tudom, ezt majd meglátjuk. De nekem most olyan jól esik egy kicsit, hogy hanyagolom. Egyáltalán nem hiányzik, úgyhogy győzzenek meg! Miért érdemes visszatérni? Hát meg öcsém, hát... Jaj. Öcsém, mi az Istenén játszak? Hát nézd már mennyi gadrollos szarom van, hát már nem tudom... Komolyan mondom, nem tudom, hogy miket szedjek össze. Meló volt? Ja, értem. Ezt nem tudom mi ezt majd. Még egy jó kis idő, mire ezzel indul, úgyhogy... Ezen de gondolkoztam, hogy ezt eltegyem PvP-re. Ja, nem is működik most, nem is tudom maintenance-elni. Úgyhogy...
Ne is mondd. Fárasztó, amúgy nagyon gyorsan telnek a napok amúgy. Még az embernek egyszerűen nincs ennyi ideje, hogy ennyit játszom, mint amennyit ezek az MMO-s játékok igényelnek. Nála a Destiny. Sajnálom, hogy elhúzták ennyire. Mert miért várod? Mi lesz jövő hónapban? Vagy most ez jövő hónapban jön amúgy? Jézusom. Hát ja, ez... Az még kurvára lesz. Izland, jaj tényleg! Öcsém, mikor mentek? Hanyadikán? Ez biztos jó buli lesz. Meg egy hetet mondtál, azt hiszem? Hallod, már feltelt fél óra, és még mindig nem megy ez a szar. Nem azt mondták, hogy félkor kezdik? Május 6-11, aha, 6 nap. Jó, az fasza lesz. Ott ellesztek. Az egyszer biztos, hogy ott jól elszórakoztok. Hallod, én most tökre ki vagyok. Azt írtak, hogy félkor fog kezdődni, de... ebből így semmi sincs. Gacsa lesz. Mondom, szét fogjátok verni. A bútorzatot vadulni fogtok. A hotel szobában. Hát mi a franc? Ez így nagyon nem jó. Jó, legyen egy B-tervem. Lehet egy B-tervünk amúgy. Így. Mondjuk ezt kurva szar lesz visszacsinálni, de nem érdekel, most valamivel el kell szórakoznunk. Úgyhogy addig egy kicsit játszunk Ghost Runnert. Én furcsálom ezt, azt mondták, hogy félkor már kezdik. Most lehet, hogy egészkor fognak menni. Hát, ja. Cső Balázs. Azt mondták, hogy félkor... Hát úgy volt, hogy félkor kezdődik, de... Szóval már nem tart 5 perc. Hey everyone, this is Luke from the Destiny team. The final shape is the culmination of a 10-year journey. A journey that began on the Cosmodrome, took you to the moon, Venus, Mars, the reef, and beyond. It's a journey that'll end inside the Traveler, with you facing the Witness. But facing the Witness is not the end of Destiny 2. And it's definitely not the end of Destiny. After you face the Witness, we're going to tell you what's coming next to Destiny 2 and beyond. We'll see you soon. Vaj, de gagyi duma volt, ember. Azt hittétek, hogy vége lesz a Destiny-nek. Ez csak a kezdet. The final shape has been an amazing project to work on. The amount of creativity, the amount of design work, the amount of all these elements coming together has been inspirational. I was like, are you guys seeing this? Are you guys seeing this? It looks awesome. I think that we're gonna have a pretty big impact and it's gonna shake things up a lot. And we just wanted to give you a glimpse of what we're working on. Na muti. Nagyon kíváncsi vagyok. Anyád, mi az a piros? Mi az a csíkot lent? Lesz új subclass? Vagy az új ulti? A Strandnél? Vagy mi? Várjál már, a Stázis, Strand, Solar? Amúgy nagyon szar a kép. Azok mik?
Aha. Wow, ez amúgy elég durva. De miért ilyen szar izé? We are going into the pale heart of the traveler, and the traveler has chosen you, the guardian, to be his champion. It's empowering us with gifts that we've never really had before. One of the concept artists early on created this very evocative image of a guardian with light armor and dark armor. We're like, we really need this in the final shape. This is the ultimate form of being a guardian, to wield light and darkness at the same time. We built Prismatic exactly to be that. Prismatic is the new subclass in the final shape where you can combine certain class abilities from different damage types together. Getting light and dark and mastering it. No one's done that before. Like the witness is manipulating the energies like this, but the witness is not a master of light and dark. You are. The guardian is. Players are. In Prismatic, underneath your super bar, there's a light meter and a dark meter. As you deal damage with either light damage or dark damage, it fills the respective sides of the meter. Once both sides are full, you get this new level of power that we're calling Transcendence. I love Transcendence because you do these cool motions. Egyszerre kevesebb az is sötétséggel meg fényel. Hunters are gonna do this cool like... Oh yeah. While you're transcendent, you get a new, unique grenade that combines both light and dark together. The hunters get this fire and ice combo. Titans, strand, egyszerre kombinálja az összes gránátot egyben. Stasis, and void together. You have a weapon damage bonus that stacks on top of other weapon damage bonuses. Your grenade and melee are both instantly refunded when you cast Transcendence, so you can loop them together, one after the other. That's really exciting. That is so good. We're kind of thinking about Prismatic as this advanced subclass where you have more build crafting options, more potential combinations, more fragments than you normally get, more fragment slots to socket them than you normally get. There's a lot of combinations. 2,300. No, I'm just kidding. I don't know. I'm just the art director. I think that Prismatic feels like you are doing combinations you shouldn't be able to do. Megváltoztak ott basszíron a buffoknak. I'm not gonna lie. A little bit? Yeti! You're gonna be like, oh no, what have I done? Mennyi kukac esett ott, kikec? Na jó, ez kellett, bassz meg. Ez nagyon kellett az a videó. Anyád! Aj, de várom, hogy titánozzak. Ez milyen röhögés? Just about the mastery of light. Ja, nekem? It's not just about using multipliers at the same time. It's about figuring out how they work in concert in really interesting ways. We're transcending kind of the bounds of light and darkness. There's all these subclasses that really resonate with people, and now you can finally combine those and make your own guardian feel very uniquely you. This like really opens up the doors for unexpected, like really wild stuff. I love being a hunter and having gunpowder gamble and blowing them up. And then we're like, oh, wait, what if you could slow enemies, you could throw out, you know, your shurikens, and then you blow them up as well. It's like, okay. I didn't think I could ever do those two things at the same time. Ez nagyon jó, ez scary. As much as I want. You can throw a Withering Blade melee and like bounce it between a bunch of people and get like 3 kills from one melee, and now your gunpowder gamble is like fully charged. And so like certain interactions I think get a lot easier just because we sort of made the aspects a little bit more permissive, a little bit looser. Sokkal több a hely, nézzétek csak. I'm probably gonna be running jobb szélen is már probably ír. Warlock with nagyon jó. The Lightning Surge build where you have Arcane Needle for 3 melee charges, and then you combine that with Lightning Surge. You can throw Bleak Watcher on top of that for just like a little extra crowd control, or you can throw Devour. And so you're jumping in, Lightning Surging, that's killing a bunch of stuff. You're activating Devour, that gives you infinite sustain effectively to stay in the fight.
As a Titan, you can just quickly start using your arc abilities to jolt all the enemies around you and then kind of finish them off with like the cool blades of Strand. And it's so satisfying to see how fast you move. It's a very like fun, destructive build that you can just like destroy everything around you, and it's super fun. There was this moment for me where I was like, wait a minute, I could send out threadlings and have a Bleak Watcher. It just creates these moments of escalation within the combat, and I think that's really exciting for me. If you combine Bleak Watcher and Feed the Void, you consume your grenade to throw your Bleak Watcher out there, and so it's locking stuff down with stasis, doing crowd control. You can clean that stuff up pretty easily with, you know, an Arcane Needle melee, which has those ability kills will activate Devour, which gives you more grenade energy every time Devour activates, so lets you loop your Bleak Watcher. And so you can have like multiple Bleak Watchers out of the field, freezing stuff everywhere. You're just like launching your cool Strand melees out, and everything's dying, and it's great. A 100 is tudod, még akasztani is fog tudni, te jó Isten, ember. Embracing the challenge. Igen, ezután jön az Into the Light, én úgy tudom. Wasn't initially intended to like work together in the same build. Like, how do we twist them and warp them and push and pull this and that to make them work together? I'm excited about, you know, seeing all the players like talk about their favorite combinations. I'm just looking forward to all the videos that people make of their own custom builds with their own exotics that they're pairing it up with to create like these amazing builds. It feels infinite to me, and I'm really excited about that. De akkor ez nehezen beosztható lesz elvileg, mert hogy... hogy ez... Ez komoly. Nyert, de jól néz ki, hogy össze... Mi van? A barikád kilő egy szolár. Na jó. Úristen, de akarok titánozni. És nézzétek már meg, milyen fejeik vannak. Ez nagyon menő. In the final shape, we're going to be making these new exotic class items. These new exotic class items allow you to steal perks from other exotics and combine two perks together into one single exotic. The perks that come on them are actually random rolled. One thing that is going to be fun is to chase these perks and then find different combinations that work really well. Ornament. Vagy mi ez már? Nem ornament. Pont. És képesek összekombinálni két. These new class items are all about prismatic and making that feel good. So it's going to be all about enhancing your builds and your combination of light and darkness and achieving transcendence and what transcendence does. They also look so good. Nagyon tetszik amúgy, amit így kitaláltak, ez nagyon jó. We wanted them to stand out as special. They have these two perk columns that take aspects from other exotics. Exotic class items are going to let you do things that other classes consider their own, but now they're yours. I managed to get, for my slow him down, blow him up hunter build, a roll on the exotic cloak that made it so powered melee kills caused enemies to ignite, and also I could get an extra dodge charge, so I could do an extra slow charge on enemies at the same time. We want it to feel a little broken. It definitely felt like I had two exotics on my cloak, which is kind of the intention. Most az érdekel, hogy ez vajon... Ez a képességben ott lenne elérhető? It just opens up the space for mix and matching in a way that I think szerintem ez csak azon a bolygón elérhető. To see what combinations people find and like and what becomes the meta. They look amazing. They have visual effects that activate when you are transcendent. Oh, nagyon jó, It just really ties into this overall theme. But on top of that,
the gameplay with basically stealing exotic traits from other exotics. And even from classes that aren't you, adds this element of spice to them, and the fact that it's random rolls, you're going to want to keep looking for the right one for your builds. Hát nem voltam izgatott a Destiny-vel kapcsolatban, de most már az vagyok. Gyerekek, ez kurva jó. Az mi? Az új enemy! Anyád, de ne vérek meg! Á, gyerekek! Ez jó lesz! Ez jó lesz! Gyerekek, ez nagyon beteg. Peti, ez a legjobb dolog, amit csinálhatok ezzel a játékkal. Komolyan mondom, én nagyon várom. Ez kurva jó lesz. Remélem a chaptereket megmutatják. Anyát! The Dread are this new witness faction. When you see these new characters, not only do they look unique and new, but you see like a through line that we've been building through the years that connects it all together. De mocsok jó dizájnjuk van. And you've seen a member of the Dread before. You might remember seeing the Tormentor make a big appearance last year. Well, that was just the first one. Akkor lényegében most nem jött új subclass, hanem kombinálták, nem? The Tormentor and the Subjugators and the Weaver and the Attendant and the Grim and the Husk. Yes, de jól néznek ki. This is like the embodiment of the witness in these new enemies. Gyerekek, nagyon várom. The Grim is probably one of my favorite new enemies that we have in Destiny. I think it's a poster child of the Dread in some ways. It's this bat with a gun. The gun bat, yes, exactly. Gun bat. It does a scream and it swoops all around the battlefield. It's a profile we've never seen in Destiny. You are facing now the first flying character with actual wings. They can screech, and if that hits you, it suppresses your abilities. It also slows you down. Something that immediately appealed to the team and made us think, we have to do this. We have to make this character. Nem, Peti, nem. Sebezni kell. Husk is this melee bruiser who has these incredibly dangerous. Ez a kombinálós dolog, ez nem subclass-tól függ. Vagy tehát ez nem egy új subclass. They hurt. They have two of these very sharp melee weapons, and they just come charging with those things, and we'll just slice and dice. They are really dangerous, especially in groups. If you manage to kill the Husk, you have to be careful, because if you kill it the wrong way, what's inside of the Husk, the Geist is going to pop out, and it's going to seek you out. A Geist has killed me, more than I care to admit. Now I'm like looking everywhere every time I go into a fight, and I'm like, is there a Husk somewhere? Is there a Husk? The Weaver and the Attendant are our Strand and Stasis scions that have been reshaped by the Witness. We wanted to show like the influence of darkness powers on these characters. They have a stasis ability that can shoot at you that will freeze you. They have a strand ability that will pull you across the battlefield. The fact that you can get suspended and frozen in place just adds a big new dynamic to the fight. The Weaver does something we've never done before. It'll shoot out this complete, powerful strand wave. If that thing hits you, it's almost like a rubber band. It like pulls back and like snaps and that pulls you towards that character. Nagyon sok. Ezek most tényleg egy teljes új arzenállal rendelkeznek. As soon as there's multiple characters trying to pull you in different directions towards you, you have to approach it in a different way. We're really excited about everything that we've been doing for the final shape. It just feels like there's a really cool through line through all of this. It's the culmination of the Guardian's journey over the last 10 years. We wanted to deliver something that's really like fun and exciting and engaging for players. It is amazing to see this initial inspiration carried all the way through to become a reality in the final shape.
Pörgős lesz. Na ez mi? Anyád. Nagyon faszok. Ez kurva jól összerakták. Most minden ilyen kétségem egy kicsit eltűnt. Tehát most egyszerűen nem kételkedem benne, hogy ez jó lesz. Ez... Something's changed in the Guardian. New power. I can feel it. Ó. Nagyon tetszik. És egyszerre folyt, stázis. Hú, gyerekek, ez hihetetlenül jó. Take this power, Guardian. Be brave in dark places. For we are the light of... Az mi? Nem lehet kombinálni, Peti, pont az a lényeg, hogy ez egy olyan, mintha egy második ultid lenne, hogy amikor sebeztél eleget sötét meg fény, én így értelmezem. De lehet, hogy rosszul értelmezem, de ha sebzel sötét alapú fegyverrel, meg fény alapú fegyverrel, feltöltődik ez a két csík, és ha feltöltődött mind a kettő, és úgy ultizolál, akkor így kombinálva minden dobálhatsz, hogy a stázis, a izé, akkor lesz az, hogy ilyen keverednek az ultik. Anyád, ez az exotik hajó, de menő. Fú. Into the light. Na ez érdekel. Ez most lesz, srácok, ingyenes lesz mindenkinek. As the final shape approaches, and the forces of the witness surge at the borders of the city, Lord Shaxx has been authorized by the Vanguard to place an arsenal of banned weapons from his personal collection back into circulation. Powerful gear for a powerful Guardian. Good luck. Careful with that. Oh, basszus, a Mountain-top visszatér. We now see his desperate measures. I know you'll use this well. Oh, de szerettem ezt a pulszt is. Fight well. Meg a machine gun. Pushing back buys us only time. Szerintem nem lehet. Nem mutatták, akkor mutatták volna. I can't wait to see what you do with that. Magnificent. Nice. Itt a Whisper, srácok, az bíróhely. Crush them. Let them come. Show me what you've got. So if the enemies of humanity want war, let's give them war. De sajnálom, hogy akkor nem jött vissza izé. Nem baj. Se a kampány nem jött vissza. Pedig voltak lékek, hogy visszatér a izé is, de nem jött vissza. Sajnos. Getting creative. I love to see it. De nem érted, mit mondok, Peti? Nem érted, mit mondok. Ez kemény. Na jó van. Hát akkor nézzük meg, hogy van-e izé. Szerintem frissíteni kell a játékot, gondolom én. Nem, hanem hogy te nem tudod befolyásolni, hogy miket dobálj. Ezt mondom,
Nincsen új subclass szerintem. Különben ezt megmutatták volna, hogy tudod kombinálni. Nem, itt teljesen random kombinálja össze a gránát, az összes gránátot meg a... Aha, kell update. Amúgy viszont nem is tudom, hogy akarunk-e most. Na, nagyon fasza volt. Na, szerintem mondjuk most én nem akarok. Nem tudom, hogy most akarok-e destinizni. Lehet, hogy itt most elköszönök azt. Ezt még megnézzük a izét. Na most úgy sincs update, meg szerintem mire beenged. Úgyhogy lehet, hogy én elköszönök, srácok. Minden esetre ez király volt. Ez nagyon fasza volt. Na jó van. További jó játékot nektek, nyomjátok majd az Into the Light-ot, aztán várjuk ezt a játékot nagyon. Na, sziasztok, ciao.